Sziasztok, Adri vagyok a Teréziától, és ma egy nagyon jó kis kezdőprojektet fogok csinálni. Ezt a pólómat fogom lemásolni, kicsit átalakítani, és új életet adunk ennek a pár használt párnahúzatnak. Csak alap varrógépes tudásra lesz szükség. Hogyha megnézted a varrógépes videómat és gyakoroltál kicsit, akkor meg tudod csinálni ezt a projektet. Kezdjük is el! Az első lépés, hogy szabásmintát készítünk a pólóból. Először is tépni kell hozzá egy kb. Pólónál hosszabb papírt, amire át akarod rajzolni a póló körvonalát. Ennek nem kell egyébként átlátszónak lennie, mivel a ruhát rá fogjuk rakni. Szépen kiterítem a pólót, megkeresem az oldalait, és azt szerint szépen kiterítem. Sajnos ezen a pólón nincsenek varrások, úgyhogy ez kicsit nehéz, hogyha a tiéden van, akkor ez egyel könnyebb lesz. Majd pedig félbehajtom, ugyanis ezt a szabásmintát és általában a felső részeket, pólókat a hajtáson szoktuk vágni, úgyhogy elég a pólónak a felét megrajzolni. Így az is biztosabb, hogy a végeredmény szimmetrikus lesz. És ahogy mondtam, a pólót a papírra helyezem, és így fogom körbe rajzolni a körvonalát. Ha elhelyeztem a pólót, akkor az egészet lesúlyozom, hogy ne tudjon csúszkálni, miközben másolom. A szabás mintánk egy első panelből, egy hátsó panelből fog állni, amiket hajtáson vágunk, illetve egy új panelből, amit pedig tükrözve vágunk kétszer. Elsőként az előső és a hátsó panelt fogjuk megrajzolni. Először az egyenes oldalait egy vonalzó segítségével minél pontosabban átrajzolom. A görbült oldalaknál azt a módszert alkalmazom, hogy az ujjaimmal lefogom azt a vonalat, amit körbe szeretnék rajzolni, fölhajtom, és úgy jelölgetek meg pontokat a papíron, majd szabad kézzel ezt összekötöm később. Amint látjátok, itt például a nyaknál fontos, hogy ne a nyakpántnak a külső szegélyét másoljátok le, ugyanis nem az lesz a póló fő részének a szabás mintája, hanem a nyaknak a tövét, annak a vonalát kövessétek le. Az biztos, hogy nem a legpontosabb módszer, viszont egyszerűbb ruhadaraboknál, mint ez a póló vagy egy lenge nadrág, rövid nadrág, ilyeneknél lehet alkalmazni ezt a módszert, hogy lemásoljátok a kedvenc ruhadarabjaitokat. Azt is láthatjátok, hogy egy azon papírra másolom le a póló elejét és hátulját, ez később két különálló papír szabásminta lesz, viszont azt később átmásolhatjuk, akár átlátszó, akár nem átlátszó papírról van szó, és úgy már sokkal egyszerűbb lesz, hogyha nem a pólót kell kétszer körbe rajzolni. A ruha ujjánál ugyanezt a lefogós módszert alkalmazom, és a görbületet lekövetve pontokat jelölök majd a végén összehúzom egy folytonos vonallal. Alapvetően az új hátulsó és előső görbülete is kicsit más szokott lenni, viszont ez egy nagyon egyszerű póló, úgyhogy itt első körben csak a hátsót másolom le, amit könnyebben lekövethetek, és később fogom kicsit átrajzolni. És kb. Így néz ki, ugye az első és hátsó panel egymáson lemásolva. Kicsit még megerősítettem a vonalakat, és átmentem rajtuk, hogy mindenhol folytonosak legyenek. Ezután pedig jöhetnek a módosítások, amiket eszközölni szeretnék. Először is az alját a pólónak kicsit rövidebbre veszem, mert túl hosszú ez a szabás nekem, 2-3 centivel megrövidítem csak. Egy másik változtatás, amit eszközölök, hogy szeretném kicsit megszélesíteni a pólót, hogy lengébb legyen a szabással, ezért az oldalához kb. 1 centit hozzáadok, mert ennyi fér ki a papíromra, de egyébként lehet, hogy adtam volna többet is, és ezt úgy csinálom, hogy pár pontján a vonalnak merőlegesen 1-1 cm-t felmérek a vonal mellé, majd ezt szerint meghúzom az új körvonalat. Az 1 centis bővítés mellett pedig az ujjnak a hónaj pontját is kicsit lejjebb hozom, ugyanis ez is hozzáad a mozgástérhez a ruhán belül. Ezen kívül, ahogy említettem, az első és a hátsó görbülete a póló ujjának az is különbözni szokott. Az első görbület általában egy kicsit mélyebb, és szeretnék egy kicsit nagyobb mozgásteret is a karomnak, úgyhogy azt is egy nagyobb görbületre veszem a végpontok között. Ha megvagy a változtatásokkal, amiket szerettél volna végrehajtani, akkor pedig átmásolhatod, vagy az első, vagy a hátsó panelt egy másik papírra, ahogyan kényelmes neked. Ha nem átlátszó a papírod, akkor nyilván könnyebb a külső
vonalat átmásolni, ami a hátulsó panel az én esetemben, mivel a nyak és az ujj is kicsit kijjebb van ennél a panelnél, és hogyha ezt átmásoltad, akkor az eredeti panelen levághatod az első paneled vonaláig a papírt. Kész is van az első és a hátsó panelünk, és most áttérhetünk a ruha ujjára. Ehhez szintén készíts elő egy papírt, ami kb. Kétszer akkora, mint az ujj, és szépen fektesd ki a ruha ujját a váll vonalával középen, az lesz majd kvázi a tükrözési vonalunk, azon át fogjuk forgatni a pólót, és így fogjuk tudni megrajzolni az elejét és a hátulját is az ujjnak, hogy beleíjjen majd a paneljeinkbe. Elsőként a póló elején lévő ujjrészt rajzoljuk meg, ugyanazzal a módszerrel, amit a pólónál alkalmaztunk, az egyenes széleket lehet vonalzóval körbe rajzolni, a hónaljon, ami görbültebb, ott is figyeljetek, hogy egy kis görbületet vigyetek bele a hónal csatlakozási pontjába, illetve a új felső görbült részét pedig ugyanúgy a lefogásos módszerrel tudjátok lemásolni. Amikor kész vagy az első oldallal, akkor ugye át kell fordítani az egész pólót a másik oldalára, mint látjátok, ez nem nagyon sikerült nekem se. Jobban jártok szerintem, ha behúzzátok a új válvonalát, és ahhoz illeszitek hozzá az átfordított pólót majd. Ezután azzal is ugyanazt kell csinálnotok, mint az előső részével az ujjnak. Miután lemásoltam az ujjat, én annyit csináltam, hogy megtoldottam egy pár centivel, mert szerettem volna, hogy hosszabb legyen, ezt rámértem az ujj végeire, és összekötöttem őket egy egyenes vonallal. Ezután pedig ezt a szabásmintát is, és a többi panelt is nevezd el, a pólót szerint, dátum szerint, méret szerint, igazából ami alapján be tudod majd azonosítani, illetve azt is írd rá, hogy hogyan kell majd kivágni, és mennyi darabot belőle, tehát az ujjból 2 darabot tükrözve, az előső és a hátsó panelből egyet-egyet hajtáson, a közepével hajtásra illesztve, illetve majd még egy nyak darabot fogunk majd később kivágni. Illetve, ha ez még fontos, akkor azt is ráírhatod, hogy merre álljon az anyag száliránya. Ezután kicsit hozzá ellenőriztem az ujjat a póló paneleimnek a görbületeihez, kicsit javítottam rajta, szélesítettem ugye, hogy olyan legyen, ahogyan megváltoztattam az első panelhez. Az új görbületek összeellenőrzésénél még annyit csináltam, hogy egy-egy illesztési pontot rárajzoltam az ujjakra és a hozzátartozó pólópanelekre is, hogy segítségemül legyenek, amikor össze akarom állítani ezeket a darabokat. Tehát az új egyik oldalán van egy csücsök, ugyanott, ahol az első pólópanelen, illetve az új hátsó részén van 2 ilyen kis csücsök, amit a póló hátsó paneljéhez tudok majd illeszteni. Ezek azért is hasznosak, mert egy csomó esetben nehéz megkülönböztetni az ujjnak az elejét és a hátulját, és így biztosak lehettek benne, hogy melyiket hova illesztitek. Illetve itt is megerősítettem kicsit a körvonalakat. A póló nyakát én most csak lemértem, arra jutottam, hogy jobb lesz, amikor összeállítottam a pólót, lemérni a kész darabomat, és azt szerint kivágni egy nyaköv méretet. Ha kész van az összes papírszabás mintánk, és nem akarunk már mást változtatni rajta, akkor pedig kivághatjuk őket. Ha kivágtad az összes szabásmintát, akkor pedig jöhet az anyag, és vághatjuk ki a pólódarabokat. Én most a videó elején bemutatott turkálóból beszerzett párnahúzatokból fogom csinálni ezt a pólót. Ez egy teljesen meleg pamut anyag, szóval nem éppen ugyanaz az anyag, amiből az eredeti póló készült, ezért a végén látszik is, hogy más lett eléggé az esése, de egy ilyen szabásmintát bárminek az alapjául tudsz használni, nem muszáj ugyanolyan pólót csinálni belőle, mint amiről lemintáztad. Először félbehajtottam az anyagomat, mert tudtam, hogy hajtáson kell dolgoznom, és megnéztem, hogy hogyan fér rá a szabásmintám. Aztán mielőtt kivágtam volna belőle, kivasaltam az anyagot, és egyébként közben láttam, hogy kb. Pont akkora a szabásminta, mint a húzatnak a félbehajtott szélessége, ezért azt csináltam, hogy meghagytam a párnahúzatnak az oldalsó varratát, nem szedem szét, hanem csak az ujjaknak és a nyaknak a vonalát vágom ki, illetve a válvonalánál is elvágom, és így kvázi a szabásminta darabjainak az oldala össze lesz varva, a többit pedig majd nekem kell összevarnom. Tehát mivel
Most tulajdonképpen két anyagom van egymásra félbehajtva, ezért egybe fogom kivágni itt is az első és a hátsó panelt, ezért a hátsó panellel kezdek, mivel annak a körvonala kijebb van, mint az első panelnek. Az átrajzoláshoz a papír szabás mintát lesúlyozom pár gyertyával, erre bármit használhatsz, a lényeg, hogy ne mozduljon el a papír, amíg dolgozol vele. Az átrajzolásnál figyelj arra, hogyha a másolásnál nem adtál hozzá varrásráhagyást a ruha oldalaihoz, akkor azt most kell hozzáadnod. Mint látjátok, én egy kb. 1 cm mérek végig a ruha élein, ahol össze kell majd varnom őket, és viszem majd végig az összes panelen. Erre lesz szükségem ahhoz, hogy össze tudjam varni a darabokat. Az átmásoláshoz én egy víz hatására eltűnő tollat használok, nagyon szeretem, mert pont ugyanúgy kell használni, mint bármelyik másik filctollat, és sokkal egyszerűbb a használata, mint egy szabókrétának, az én véleményem szerint. Amikor megvolt a hátsó darabnak a kivágása, akkor széthajtom, és kiokoskodtam, hogyha a másik irányba hajtom félbe az anyagot, tehát a párnahúzat két oldalvarrása kerül egymásra, akkor ki tudom vágni az első panelnek való darabomat. Annyi hátránya van ennek, hogy sajnos az a bővítés az oldalán a ruhának, amit szerettem volna, az nem fér bele. Ez a végén látszott is, hogy kicsit hiányzott pont abba a mozgástérbe, amivel többet akartam adni magamnak. Ha ezt is kivágtam, akkor kész van a pólómnak a fő része. Ezután egy másik sötétebb párnahúzatból fogom kivágni az új részeket. Ennek is először kivasalom azt a részét, amit használni szeretnék, majd ráillesztem az új szabásmintámat. Ugye itt is 2 réteg anyagom van, úgyhogy csak körbe kell rajzolnom és kivágnom a formámat, és így meg lesz a 2 tükrözött darab. Itt is rámérem a körvonalra az 1 cm varrásráhagyást a szabásminta darabok összeillesztéséhez. Itt a vágás előtt összetűztem az anyagom 2 rétegét, nehogy elcsúszson és rosszul vágjam ki az egyiknek a körvonalát. Hogyha készen vagy a vágással, akkor ezt szedd ki a maradék darabokból, nehogy aztán véletlenül megszúrd magad a gombos trükkel. Tehát, ha az ujjat is kivágtuk, akkor készen vagyunk a póló darabjaival, és jöhet a varrás, amit a következő videóban fogok megmutatni nektek. Köszönöm, hogy végignézted a videómat, ha bármilyen kérdésed vagy hozzászólásod lenne, akkor írd meg a komment szekcióban, illetve nézd meg a többi varrással kapcsolatos tartalmamat is. Adri voltam a The Lazy Arts-tól, sziasztok!